Sziasztok, én Ambrusi vagyok a Manó Menütől, és ma a fügéről szeretnék minden fontos információt elmondani nektek. Ezt kevesen tudják, hogy a füge egyébként már a hozzátáplálás elején is adható a babáknak, főleg ilyenkor, amikor ősszel érik, és esetleg nálunk is van otthon fügefa, akkor mindenféleképpen próbáljátok megismertetni a babátokat vele. Amire nagyon fontos figyelni, hogy a füge az akkor érett és akkor finom igazán, hogyha a héj része is jó ízű és könnyen harapható, könnyen rágható, mert ha csak a belseje édes, viszont a külseje az nagyon ilyen fűízű, zöldízű, akkor az még nem érett, azt semmiképpen ne adjátok a babának. Na de hogy is próbáljuk megismertetni őt ezzel a nagyon-nagyon finom gyümölccsel? Hogyha még pürés ételeket eszik, akkor egész egyszerűen bele lehet pürésíteni. Igen, akár a héjjal együtt is bele lehet pürésíteni az ételébe. Ha már darabosan adunk neki finomságokat, akkor akár így félbevágva, amikor még kevésbé ügyes, még kevésbé jó a finom motorikája, akkor így félbevágva adhatunk neki, később aztán negyedelhetjük, amikor már ilyen kis cikkeket tudunk neki adni, és hogyha mégis kevéssé szeretnénk neki héjrészt adni, akkor pedig meg lehet hámozni, és ilyen kis hosszúkás negyedekre vágva is lehet nekik adni. Mivel ugye egy elég csúszós állaga lesz így, azért figyelnünk kell, hogy nehogy véletlenül félrenyelje, de szerencsére egy nem túl, hogyha figyelünk az alakzatra, hogy ne legyen körkeresztmetszete, akkor egy nem túl fulladásveszélyes gyümölcsről van szó, ellenben nagyon-nagyon finom. Akár valamilyen savanykásabb gyümölcsöt, vagy kevésbé ízletes zöldséget is tudunk vele ízesíteni, húsokhoz is nagyon-nagyon jól illik, halas ételekhez is nagyon-nagyon jól illik, és hogyha például lekvárt készítetek otthon, és néhány fügét beletesztek, vagy gyümölcs szószt készítetek, és néhány fügét beletesztek, akkor akár a cukrot is teljes egészében ki tudjátok váltani, mert nagyon-nagyon jó édesítő ereje van. Na de nézzük is, hogy milyen fontos dolgok vannak még, amit a fügéről el szeretnék nektek mondani, mert összeírtam, hogy nehogy elfelejtsem. Ugye nem túl gyakran fordul elő allergiás reakció a fügére, ha viszont ugye ez a pollenallergia egyébként valakinél jelen van, akkor egyébként a fügére is lehetnek reakciók, tehát ott is akár ilyen náthás tünetek, vagy tüsszögés is akár elindulhat, úgyhogy ilyen formában lehet összefüggés a pollenallergia és a fügének a fogyasztása között. Erre esetleg azoknak érdemes figyelni, akiknél ez fennáll és nehézséget okoz. Egy nagyon-nagyon nagy rostforrásról van szó, nagyon-nagyon finom, és ami nagyon fontos még, hogy a héjrészben is nagyon sok finomság és nagyon sok jó dolog található, úgyhogy ezért bátorítanálak arra benneteket, hogyha ténylegesen a füge meg van érve, akkor a héjrészt is adjátok oda a babának, mert nagyon-nagyon sok tápanyagot tartalmaz, akár jelen esetben, amik itt nálunk érnek Magyarországon, annak a többségében egyébként a héjben van több tápanyag, és a húsrészben pedig kevesebb. Amit fontos még tudni róla, hogy van benne a B5-B6 vitaminon kívül egyébként még réz is, ami segíti a babának, a vasnak a felszívódását, ami ugye egy fejlődésben lévő szervezet számára az aranyat ér, úgyhogy mindenféleképpen ilyenkor, amikor hozzá lehet frissen jutni, akkor adjátok neki. Fontos, hogy bár a füge a hozzátáplálás elejétől adható, a friss füge, az aszalt változatát, tehát az aszalt fügét, azt nem szabad adni egy másfél éves, akár 2 éves kor előtt sem a babának, kivéve úgy, hogy megáztatjátok, ledaráljátok, és ahogy az aszalványokat szoktuk egyébként használni édesítésre, vagy süteményekbe, úgy nyugodtan használhatjátok, de maga, mivel egy nagyon fulladásveszélyes dologról van szó az aszalványok tekintetében, ezért aszalt változatában azért nem ajánlják. Semmi más probléma nincsen a fügével, csak és kizárólag az, hogy ha asztalva van, akkor egy nagyon fulladásveszélyes alapanyagról van szó. Illetve ott ugye koncentrálódik a cukortartalom is, tehát csak úgy ne
lehetőség szerint túl sok aszaltfügét azért ne rákcsáljunk. Ugyanaz vonatkozik rá, mint a szőlőre, hogy amikor esszük, és tudom, hogy nagyon-nagyon finom, ezért próbáljunk mértéket tartani, tehát egy egész vödörnyi mennyiséget azért ne együnk meg belőle. A másik nagyon-nagyon fontos dolog a fügével kapcsolatban, az, hogy egy nagyon-nagyon könnyen, gyorsan romló alapanyagról van szó. Tehát ma leszeded a fügét, az érett fügét a fáról, beteszed a konyhapultra, és simán előfordulhat, hogy mire este vagy másnap reggel rápillantasz, akkor bizony már elkezd bepenészesedni, elkezd megrothadni. Úgyhogy ez nagyon fontos, hogyha leszeded a fügét a fáról, vagy hazaviszed a boltból, akkor vagy minél rövidebb időn belül fogyasztátok el, vagy pedig a hűtőben úgy érdemes tárolni, hogy valamilyen kis tányérra egymástól picit messzebb, hogy a levegő jól át tudja járni, könnyedén tudjon szellőzni, úgy tegyétek be, de így is egy-két napon belül mindenféleképpen fogyasztátok el. Egyébként fagyasztható, viszont azt tudni kell róla, hogy ha lefagyasztottuk, akkor utána már csak pépes dolgokhoz tudjuk használni, mert ezt az állagát, ezt a jól harapható, finom állagát, ezt el fogja veszíteni, kicsit egy összeplüttyed ugye a jégkristályoknak köszönhetően, hát ezt nem annyira szeretjük, de ez van, úgyhogy utána már csak pürésítve érdemes bármibe is beletenni. Én egyébként lekvárt is szoktam belőle készíteni, chutneyt is lehet belőle készíteni, szilvával fantasztikus párosítás, tehát azt mindenféleképpen próbáljátok ki, hogy szilva és füge együtt egyébként két jó barát. Lekvároknak az édesítéséhez is lehet használni, mindenféle ételnek az édesítéséhez lehet használni, úgyhogy egyétek főleg ilyenkor, amikor idény gyümölcsként hozzáférhető, mert nagyon-nagyon sok jóságot és finomságot tartalmaz. Hát remélem, hogy minden fontos kérdésre sikerült választ adnom nektek. Hogyha esetleg van még kérdésetek, akkor nyugodtan a videó alatt tegyétek azt fel, vagy csatlakozzatok Facebook csoportunkhoz, a Manó Menü Facebook csoportjához, ahol szintén bármilyen kérdést fel tudtok nekünk tenni, és mindenféle más egyéb információt, vagy fontos tudásanyagokat, finom recepteket, azokat pedig a www.manomenu.hu oldalunkon találtok. Sziasztok!